A Carcharodontosaurus szárazföldi ragadozó. Húsevő, a karnasauriák alrend ágába tartozik. Az Uranosaurus közeli rokona, de annál 4-szer nagyobb. A Carcharodontosaurus foga fűrészes, 16 cm hosszú, igazi óriás ragadozó. Hossza elérhette a 13 métert, tömege a 7 tonnát. Akárcsak a Spinosaurus, ez is nagyobb volt a T-rexnél. A nagyobb ragadozóknak pedig nagyobb vadászterület kell. A Carcharodontosaurusnak egyedenként 500 négyzetkilométer kellett. A legjobb vadászmezőkért így éles harc folyt. Ezek a fiatal hím Carcharodontosaurusok a terület birtoklásáért küzdenek. A terület birtoklása alapvető feltétele az életben maradásnak. Ez pedig életre halálra menő harchoz is vezethet.